rock that city alright. We're gonna make that energy moving in your head. We're gonna act real silly tonight. We're gonna make this city go. Yeah, we're gonna rock that city alright. We're gonna make that energy moving in your head. We're gonna act real silly tonight. We're gonna make this city go. Hello, sziasztok, én Warrior vagyok, és ez itt egy Survivor sorozat kezdete Red Cross Unnal. Hát persze. Köszönni, mondtam már. Sziasztok. Itt most kifosztottunk egy házat Jack-o'-lanternből, és menj innen, mert ez az enyém. Én erre mondjászok akkor. Nem csak ezt a szenet szedem ki, aztán húzunk építeni. Itt már vágtunk egy kis fát, meg előre dolgoztunk egy picit, hogy ennyire unalmas azért ne legyen, bár lehet, hogy szerettétek volna látni. Hát, azt nem láttátok. Haha, ennyi lett minden. Közben már jöttek a mobok, meg minden kutyagumi. Ide költözzünk, nézd, erre, oda. Hol vagy? A folyóba úszkálok. Hát, hogyha lenne is Ez olyan. függés volt, csak gondolkodtam. Nincs valami csirke, vagy valami? Nincs, és ott vagy. Tehén! És őrzi a tehenet. Egy zöld szörnyeteg. És nem egy zombira gondolok. Hanem erre a buzira! Anyád. Hallottad a robbanást? Birka! De az a baj, hogy csak egy. Meg kell nézned a Nem nézzél, tévét. mert nem látom. Nézem a tévét. Úgy nézed, ahogy akarod. Na! Ott vagy amúgy te, ugye te. Látlak én is. Megettem mindent és full HP-n van. De jó neked. Na szóval oda fogunk költözni, oda. Kivágunk még jó pár out! Na, még nyírt kéne vágni. Majd elkezdi az egyik gyerek. Nyiratfát kéne még vágni. Nyirat, érted? Nyirat? Túl sok videó van a táramba, párat törölni kéne, mert már nem bírja. Azért már annyi sorozatba kezdtem bele, hogy nem igaz. Mindenki kéri, hogy videózhatok vele, de osztálytársaim nem győznek foggatni. Nem is lehet így ételt venni. Jó, te meg a másik, ti kivételek vagytok. Te meg a Gera. És a másik gyerek. Arra gondolok. Nem mondom ki a nevét. Azt mondja, lehet venni a piacon kaját. De már boltba mentél? Nem. Te persze nem. Élelmiszer. Ételt nem lehet venni. Mondom, hogy ott vagy. Még itt dolgozok, azt küzdök. Gyere gyorsan, az gyorsan. Back. Ó, itt vagyok. Na. Itt a Jack-o'-lantern, szóval itt vagy. Ó, nézd meg én. Hé! Bazeg, Mari, adjál valami kaját? Nincs. De bazd meg fogok halni. Ja, ennyi van. Amúgy ez Survivor. Itt van még egy élelmiszerforrás, és itt egy csirke. Ez az legalább, amit tudok enni. Nem fogok. Ez az, add oda. Add oda És gyorsan. ez is mérgez. Nem baj. Én azt leszarom, hogy mérgez, csak hadd egyek. Amúgy ott egy Skelly. Szóval... Félek. Ó, zombi! Zombi! Na, oda a húsát. Nincs. Akkor másiknak. Ott még nálad. Egy zokognak nincs meg a párja. Nincsen nem maradt itt véletlenül az ágynak, hogy azt a krény. Na, tényleg, amúgy vetni kéne. Hát egy olyan... We gonna zokognak a pályán. Ez kettő. Vagy egyszer megnézem a motógépbe, Ez de... kettő. Jó. Szedjünk egy kis fűdet. Egy apjú van nálam, csak sajnos. Ez mindig kettő. Sajnos. Mi? Ja, sajnos. Mondom, hogy csak egy van. Bazd legalább egy kibaszott vából. Kibaszott vából jöhetne izé. De ne pont ide te!
a ház fog épülni. Hol a vetőmag, olyan vizét akarok vetni? Húzzák, na végre. 3. Még egy kéne is megvan a farmom. Farmunk? És ahhoz még kéne kapa, meg apa. Jaj, tudok csinálni Vigyázz, mert valamit. jön a creeper amúgy hozzád. Basz... Hol? Hát még a vízből támad, annyit mondok. Mi creeper? Touch down! Ja. Hát ezek egy barakácsolásos asztalkák. Ja. Jaj, te még élsz, rohagy meg. Köszönöm. Ja? Lassan vége a videónak, emberek, megint le fog telni a izém. Möghojtóm, aztán ezt is kezdhetjük előről. Szóval itt a háznak behúzom az alapját, aztán csó. 1, 2, 3, 4. Warrior, ne lép rá. Ott a veteményesem. Lesz folytatás a videónak? 1, 2, 3, 4. Ne, szerinted minek csináltam ezt az egész hülyeséget? Nem lesz folytatása. Jaj, Istenem. Ja. Hülye. Nincs csontod véletlenül? De véletlenül van csontom. 1. Nem. Akkor adjad. 6 csontliszt. Adjad! Nem, nyugodjál már meg. De ilyen fogok halni. Nyugodjál már meg én is. És amúgy itt nem halunk ilyen, mert Survivorbe vagyunk. Ja. 2 ajtó, így. Minek vagy nekem már a baszkin? Ja, hogy skin csinálom, most már mindegy. Ding Amúgy ez ding. bunkó bazi nagy kopi. Micsoda? Érted? Bazi nagy kopi. Ja. Jajaj, itt egy pók. Kiugrálta a veteményedet? De... Nem én voltam, a pók volt, meg visszanézheted. Hisz? Vissza is fogom. Nem én voltam. Nem vissza fogom nézni, tudom, hogy a pók csinálta. Nem, Láttam, hogy ott a pók hálóhatost. Újka. mi van, csak én dobtam oda. Amúgy nem. Nem tapostam ki, nyugodj már. Nem, azt mondom. Mennyi FPS? Úristen, 18. Így na jó emberek, szerintem első résznek ennyi, majd folytatjuk rendben, megépítjük a házat, annyit mondok. Gyönyörű napfelkelte, sziasztok! Sziasztok.